A mai napom egyszerűen annyira kilátástalan, szóval gyertek velem. Hello! Életem! Spikkeket megveszünk. Értejöttem. Több helyen is megnéztem, de az mindegyik ilyen szélcsek is fazon volt, és én egy picit vastagabbat szeretnék, mert fázós vagyok, de próbáljuk fel. Na, mit gondolunk, ez jöjjön velem haza? És a következő versenyző? Mit gondolunk? Na hát a H&M-ben nem videóztam, ezt a napszemüveget szereztem, mert szonyatosan szarfejek voltak a kasszások, és felbasztak már idegileg. Mit hallgassunk útközben? One Direction? Tököm se hitte, hogy hetente fogok ide járni. Megint a pénzköltés. Céltudatosan slagot jöttem venni, és hozzá még egy tömő. Mert vettünk már múltkor, de az nagyon rövid volt. Ő lesz az. Ilyen létezik, hogy oda mentem a pulthoz segítséget kérni, és ott állt a nő, de mikor odaértem, így hátat fordított és elment. Szóval ezt most egyedül fogjuk megoldani. Igen. Szia! Te milyen slagot? Én azt szeretném, hogy a rövid slagomból hosszú legyen. Vizem az valahol eltűnt. Sziasztok! Ezt mindjárt feltesszük. Hello, pici! A királyi ebéd előállt. Ja, nekem is vannak ilyen napjaim, szarni bele.